Itt a várban Káldi Katával, az Imagine Budapest munkatársával találkozok, ugyanis ő és kollégái segítségével göngyölítjük föl a bűneseteket, bűntényeket, és miatt még nekivágnánk ezeknek a rémes sztoriknak. Kata, néhány mondatban azért mutasd be az Imagine Budapestet, mi a lényeg ennek a társaságnak? Körülbelül 3 éve alakultunk, és az volt a célunk, amikor létrehoztuk ezt a vállalkozást tulajdonképpen, hogy Budapestnek egy ilyen rejtett arcát mutassuk meg, olyan épületeket, meg helyszíneket, meg történeteket meséljünk a velünk sétálóknak, amiket nem nagyon szoktak ismerni. A híres gaztetteket és bűntényeket feltáró sétánkat a pesti oldalon folytatjuk. Itt fogunk hallani ügyes csalókról, őrült szerelmesekről, de zsebtolvajokról is. Szekeres Júliával folytatjuk, illetve egy csirkefogóval, nem Júli az, hanem Hamrák János, akinek úgy tudom, Júli, a gaztette ide ehhez a helyhez kötődik, nevezetesen a Váci utcához. Ki is volt pontosan ez az alak? Hát Hamrák János így a századfordulónak volt egy híres szélhámosa, aki fantasztikus ötleteket csillantott meg, és úgy szerzett pénzt, ahogy senki másnak nem jutott ez addig eszébe. Ehhez is tehetség kell. Többek között itt a Váci utcában valósított meg egy olyan ötletet, amit akár ma is lehetne kivitelezni. Mi volt a terv? A terv az volt, hogy WC-t, tehát klozettet fognak építeni. Jól hangzik, mondhatom. Legalábbis Hamrák ezt a történetet adta elő az üzlettulajdonosnak. Hát a bolt tulajdonos ez nagyon megijedt ettől, teljesen leizzadt, és végül is behívta, és ott néhány ezer aranykoronával sikerült neki lefizetnie Hamrákot, aki zavartan, de eltette a pénzt.